Forog a mélység az alfedézete. Engem nincsen, aki megállít, kell az azték arany. Az a elvetemült, hallottál róla? Agyrém akar. A térképeimen nem mindig a kincsek jelöli az X. A foglyok már sikoltanak, mert mindet lelövi a T. Roblásban a legénység percek, abban megjeleskedett. De mikor a dekket kell felmosni, haszna behetetlenek. Ho-ho-ho, meg a bekapod a faszomat. A szigonyomra ráhúzom a tetakonny a csajodat. Hölgyeim és uraim, itt a kapitány beszél. Ha balra néznek, sziget némi kannibál veszély. Na ez az a hely, ahol mindenkit kirakunk. Tápákéval vetekszik a grimaszunk. A holdfényben láthatod, hogy mi csontvázak vagyunk. Ha mi rákezdünk, fújja velünk egy ország a dalunk. Itt a zombi kalóz kapitány és ég a szakállam. Tudod mi kell nekem, siess vitt az anyádat. Szóval mindenki, itt AZA, a.k.a. AZAZEL, a.k.a. AZAMADAFAKA, üdvözlök mindenkit a csatornámon, ahol most a Curse of the Monkey Island játéknak fogom folytatni a végigjátszását. Üdvözlök mindenkit, aki itt van a chaten, név szerint Katona Zoltán, Fish, Noemi Miland, Dude G's, Ain't Nothing Hun, Zsíros József, Vilmos Nosza, P. Iván, Kaproncai Christopher, Krisztina Farkas, Petersburg, Stripped, Ádám Dancsó, Tomi T, Fish, Tamás, Földi, de Fishnek már köszöntem, Dark Devil. Szavaztok srácok, csapjunk is bele a lecsóba. Remélem jól van beállítva a hangerő. Szerintem igen. Körülbelül így kell lennie. Szóval Ferenc, Hun Comedy, Ain't Nothing Hun, na. Stannél vagyunk, kérdezzük meg, beszéljünk Stannel. Biztosítást szeretnék kötni. A wise choice, and one you won't soon regret. The question isn't whether or not you can afford to buy an insurance policy, it's whether you can afford not to. Speaking of which, can you afford to buy an insurance policy? Well, how much does it cost? Oh, that depends on a variety of factors. How much coverage you need, how much you're willing to spend, all sorts of highly complicated sliding scale insurance equations and such. But I won't bore you with all that. Just let me ask you this. How much money do you have? Well, I've got these wooden nickels. I see. Szavaz Alánkadon, Solid Way. Maybe I used you somewhere along the line. While nothing would please me more to send you out of here, with the peace of mind that your family will be provided for in the unlikely event of your death, I have to run a business here. If you can't at least show me some collateral, I can't give you a policy. How about an enormous uncursed diamond? How about that? Do you have an enormous uncursed diamond? Okay, no. But I'm like this close to getting one. Well, I'm this close to believing that you're trying to take advantage of my generosity. Maybe you'd like to make me a serious offer. Antik palack, egyedi hűtőmágnes, szép nyelű esernyő, bájos kalapács, véső, kalózfog. This authentic pirate relic. A genuine tooth from an actual pirate. Only one of its kind. Is that real gold? The finest known to man. Not much spit on it either anymore. Now you're starting to speak my language. All right, let's find a coverage plan that suits your needs. And you can rest assured that you've provided for your family well after your unfortunate departure. What are the terms of this plan exactly? It's quite simple, son. When you die, whoever holds that policy gets a lot of money. A lot of money? Wow. Wow is right. Now I want you to be careful out there. Okay, I will. Thanks. No, I'm serious. I want you to be very, very careful. Will do. Megvan a biztosításunk. No. Igaz? Nézzük csak. This entitles the bearer of this document to the sum of a lot of money. Igen. Mire jó ez? I'm cashing in this Te van insurance Rafael policy. Patrik? Give me a lot of money. But this is a life insurance De meg kell policy. halnunk, és akkor... When the policyholder dies. No, honest. I was dead for a really long time. And you just got better? Well, yes.
Do you have any proof of this miracle? As a matter of fact, smart guy, no. Then it appears that you're just wasting my time. Run along and play now. I'm trying to run a business here. Jó, hát valahogy be kell bizonyítanunk, hogy meghaltunk, vagy pedig meg kell halnunk még egyszer. Vagyis ugye kiütni magunkat. No questions for the dead guy come back to life? Have a boti. No questions like, is there life after death or is there a heaven? Will there be adequate parking? Fine, be that way. I wouldn't tell you about the hereafter if you begged me. Azt hittem meghalok a nénikéhez temetne. Well, isn't it obvious? Én Natinhun még nem volt időm. Can't be buried in the Good Soup family crypt unless you're a member of the Good Soup family. A member of the family, huh? Igen, úgy kell a kriptába bekerülni a családjához, hogy előadjuk, hogy mi azok vagyunk. Valahogy bizonyítani kell, azt hiszem. Mi a család tagjai vagyunk. Recognize you? I've never seen you before in my life. What is your name? Wonton. Wonton? I spent several years in the Orient. I don't recall having any relatives with that name. I'm off to explore the rustic charms of Blood Island. Mi lenne? Portré. Valamilyen könyvbe bele kell, nem kaptunk a családról könyvet? Enciklopédia, ez mi? It's volume C and it's mostly digested. I can only make out page 243. A compass is a magnetized bit of metal floating in a solution. Nem, ez valami más. Completely random piece of trivia. Boxman, meglátjuk. Look at me. Don't I look just like a good soup? No, you don't look much like a good soup at all. In fact, you look more like one of the Rothschilds. They always did have weak features. Are you sure? Of course I'm sure. Every day I wander the Good Soup family hall of portraits and give my respects to each of my distinguished ancestors. Every distinguishing feature of the Good Soup family is there in those pictures, and I see nothing in any of those portraits that might remind me of you. I'm off to explore the rustic charms of Blood Island. Ugye van nálunk egy kép. This is one ugly picture. Looks just like the bartender. Egyrészt fáradtabb is vagyok, másrészt meg kurvára nem emlékszem, hogy itt mit kell csinálni, de meglátjuk, hogy mik az opcióink. Ugye be kell bizonyítanunk egyrészt azt, hogy meghaltunk, másrészt pedig, hogy ebbe a családba tartozunk. Van nálunk egy kép. Ugye egy ilyen családi kép. Temető, szélmalom, falu. Szélmalomba nem tudunk bejutni, de nem rátok kapaszkodni arra a malomra az esernyővel. Aha. És itt lesz cukros víz ebben a hordóban, azt hiszem. No. It's full of fermenting sugar water used for making rum. Nah. Amit viszont berakok ebbe az üres üvegbe.
It's full of sugar water now. Most már le tudunk jönni. Belülről kinyitja az ajtót. Igen, még itt volt valami? Nem. Paprika növény. Jó, nem. Na, azért kellett nekünk a cukor, mert itt a tisztáson, ahol az Elaine van, ugye itt vannak Szent János bogarak. Szent János bogarakat csapdába tudjuk ejteni a cukros vízbe. It's full of yummy, delicious sugar water. Bet that water sure tastes good. És ennek az üvegnek van egy teteje, viszont hogyha ráteszem simán a tetőt, akkor meghalnak benne. Úgyhogy kiukazgatom. Ezt minden valamire való rovar vadász tudja, aki gyerekkorában nem akarta, hogy meghalljanak a rovarok, akiket elkapott az üvegbe, ugye? Vagy bármibe. Na, igen, és mire kell? A világító toronyba kell nekünk. Fényt csinálunk. És elmozdítjuk. Ki kell cserélni? Tükröt kicserélni. I can't use the mallet with that. I can't use the mallet with that. The magic wand has no effect. I can't use the chisel with that. I can't use the chisel with that. It's broken. Eltörött. Ki kell cserélnünk egy olyan üvegdarabra, ami jó. I don't have anything to replace it with. Jó. A 4.-5. rész is végig lesz játszva. Szeva Bimbó Csavar. Szeva Ádámbán, Úr Dávid és a többiek. Na, nézzük csak. Faluba semmi, hajóroncsba semmi. Itt tudjuk majd a révészt megidézni amúgy a világító toronnyal. De egyelőre még nincs semmink, ami jó lenne. Stannél nincsen semmi? Welcome back to Mutual of Stan. Halljunk meg megint. Mit szóltok hozzá? És üssük ki magunkat. Vagy itt esetleg? Nem. Kérünk egy italt és megint ígyunk rá. Olyan cuccos. Ígyjuk meg a gyógyszerrel. Nyek. Na most hova temettek minket? This guy's dead again? No, he's just faking it. No, I'm pretty sure it's the real thing this time. Well, if you say so. He's an awfully fragile little fella, isn't he? I'll take care of him. Na? Well, hello. What a surprise you're dropping in like this. Now you see, this is exactly what I was talking about. Add csak a pénzt. Kötöttünk biztosítást. I'm cashing in this insurance policy. But this is a life insurance policy. You collect when the policyholder dies. I'm dead. I really am. Do you have any proof that you're dead? As a matter of fact, smart guy, no. Then it appears that you're just wasting my time. Nem, szerintem az együtt lesz. Együtt lesz a kettő, szóval, hogyha valahogy bebizonyítjuk, hogy mi annak a Gutsub családnak a tagjai vagyunk. Pirates don't drink purified water. No. Akkor ott lesz már bizonyítékunk is, szerintem följegyzik, hogy mi meghaltunk, és úgy azt ide be tudjuk nyújtani a Stannek. Na mindegy. Tehát egyelőre nem erre van a dolog. Újrahasznosított eszközök.
Munkapad. Kifaragatlan sírkő. Hey, what an amazing story I have to tell. I was Szava dead, but I live Muszki. again. Who wants Dénes to hear about it? Fábián, Vincent Beats, Official, DJ, You álmennyezett guys darab. don't deserve to hear a good story. Jó van, Bálint, köszi szépen. Szava RKZ. Szevastok, srácok. Nincs egy könyv esetleg? Valami könyv? Tükör, ott nézd. Aha, elvettem a tükröt, onnan, az kész. Here, did you just take my mirror? Igen. Nope. You're lying, aren't you? Yes. Put it back. All right, all right. Vissza kell tennem. Aha, na, ennek a helyére kell odarakni azt a képet. Sheesh, what a grouch. What Mert- was that? Nothing. Hát ugye van egy kép, amit múltkor leszettünk a falról, és szöget ugye kiütöttük a hátulról. Vagy mi, igen. Valamit, ráütöttünk a szögre. És akkor leesett a kép, és a képből meg fölvettük. Vagy a kép keretből fölvettük a portrét. This is one És ugly azt mondja, hogy picture. pont úgy néz ki, mint a Looks just like csapos, Mark, úgyhogy that won't fit. rossz méret. That won't fit. Akkor vágjunk le belőle, bazd. There, I've cut out the face. Tessék. Kivágtuk az arcot. Na. You just stole that mirror, didn't you? No, I didn't. It's right there, look. I guess you're right. Attack on Titanon kívül nézel feliratos animét? Ritkán fog meg anime, de a Kurokonon Basuke nagyon állatkosaras tudsz, nézd bele, ha érint. Dartfly írta. Köszi szépen, tesó. Bele fogok nézni, hogyha lesz időm. Jó kérés, Tirpa most nagyon elfoglalt, csinálja lemezét. Na most a tükröt ki tudom cserélni. The lighthouse is working now. És így most működik a világító torony, és meg fog jelenni a révész a tengerparton. És itt szendvicsezik. Szeva cigipapír, bödi. Automata mormota, mi a helyzet, sráckák? Ez a játék miről szól? Kérdezi Bambas AI. Szeva tesó, Guybrush Threepwoodról, aki kalóz akart lenni, most már kalóz, és az ő kalandjairól. Eléggé ügyefogyott a srác. Van egy ős ellensége, LeChuck, a zombi kalóz, aki először szellem volt, aztán zombi lett, és most pedig egy ilyen tűzlény. És a lényeg az, hogy meg akarjuk találni, mit is akarunk? Ja nem, aranyba öntöttük a barátnőnket egy átok által, és azt akarjuk feloldozni, vagy az alól az átok alól akarjuk feloldozni a barátnőnket. Ennek a résznek ez a története. Rejtélyes figurával Who beszélgetünk. are you? I am the lost Welshman. Ooh. I am the very Szeva, man kapitány. between here and Skull Island. Trapped for Köszi szépen, van so elég long moderátor, tesó, in the icy 10-11. ocean mists. Oh, how I hate that blasted mist. Nem dohányzom már egyáltalán semmi. I think it's pretty. Well, Próbáltam az sure, elcigit, igen. it's pretty. Sőt, kevertem magamnak ízeket annó. I'd like a ride out to Skull Island, please. I will never again dare that wretched fog without a compass. Na, van iránytünk is. Once too often did I tempt fate. And just look what it did to my clothes. Just look at me. I'm soaked. Well, you know, I just happen to have a compass right here. Then, poor mortal, I will show you the way. Rough seas and untold dangers await you on the mysterious Skull A Island. fészegzét, ez egy eléggé komplex kérdés, ezt majd kérdezd meg a beszélgetésnél, jó? You will be. Szia, Szinti, mi a helyzet? Na, Skull Island. Must dread the horror of this place. Steel your courage, boy, now, before you gaze upon the terrible, horrible face of
Skull Island. That's a duck. What are you talking about? Don't you see the skull? This island doesn't look like a skull at all. It looks like a great, big, enormous duck. It should be called Duck Island. Well, you see, you gotta squint and sort of turn your head and... Ooh, it's just so scary. Duck Island. If you squint and turn your head, it looks like a bunny. Well, anyway, see that light up there on the cliff face? That's Kösz szépen, kapitány. It's run by King Andre, the greatest smuggler in the world. And his nefarious assistant... Szinti rengetegen írnak. But how do I get up there? Láttam Doomfist skinjeit. Won't you be coming Mindig a legújabb zenémre vagyok a legbüszkébb. Ha meg egyértelműen azokra a zenémre vagyok legbüszkébb, amelyiket sokan hallgatják, hát hiszen mindegyik zeném hasonló. Thanks. Na. Csörlőkezelő. Aha, csak erre tudok menni, sziklatetőre. És a Velsi. Jó, hát azért menjünk föl, attól függetlenül meg kacsának néz ki. A csörlőkezelő. Azt hiszem leesünk, úgyhogy az esernyőt rá kell raknunk. Nem, először le kell esnünk egyszer, azt hiszem. Hello. Can you tell me how to find the evil smugglers at Skull Island? Beats me. Oh, wait a second. I think I remember something about that at the orientation seminar. Let me think. The cave is halfway down this sheer cliff face. Climb on board this dumbwaiter. I'll lower you down. It looks pretty rickety. Are you sure it's safe? No. Never used it before, but I'm sure it can't be that dangerous. I'm a temp here. The usual elevator operator, Braunbeard, he's sick, so I'm filling in. Láttam, Dani, az üzeneted. What's your name? Ha lesz, tudni fogod. Ez a játék 97-es. Would you lower me down to the smuggler's cave? Sure, I can do that. Nem a Black Eagle. Patrick 06, köszi. Actually, more like 120. Oh. Well, it can't hurt to try, right? No, you're sure about this? Oh yeah. You don't look that heavy at all. Is that not tied securely? Here we go. Okay, give me a little bit more slack. Whoops. Okay, that's too much slack. Ah! Nem, most kell elővenni az esernyőt? Aha, használni kell. Hogy... mint a mesékbe. Na, itt van a Smuggler's Cave. Félre az útból, vagy leverek mindenkit! Hello, szomszéd! Nincs egy kis gyémántjuk? Szóval, skacok! Hol az az irdatlan gyémánt, ami állítólag nektek van? Jó napot! A Koponyasziget új gyémánt felügyelője vagyok. Annyi pénzem van, hogy az már gusztustalan. Nézzük meg ezt. I have got so much money, it's almost embarrassing. Well, hello. Let's talk, Mr. Mr. Legyen finom leves, good soup, ugye, a család. Good soup. Wonton good soup. Very well, Mr. Threepwood. Hey, how did you know my... It is my business to know who enters and leaves Skull Island. Tudta, hogy kik vagyunk. King Andre, and this is my associate Gruff. Were you looking for something in particular? Te a kis mamut. The Good Soup Family Diamond. Face exit, pénteken kérdezd meg ezeket, jó? Please? Sir? 7-től 8-ig a rendelkezésetekre állok, ilyen kérdéseket megválaszolni fogok. Everything a pirate or pirate in trading could possibly want is here for the right price. Szóval Daniel Molnár. You're evading the whole diamond issue. The Good Soup Diamond is the centerpiece of my collection. The fantastic energy flowing through it is the key to all my power.
So, can I have it? Of course you can't have it. Unless you were to give me something in return. Az a gyémánt egy múzeum tulajdona. Maybe we could make a deal. As you wish. You are a formidable opponent, Mr. Threepwood, but it looks as if our game of cat and mouse must cease. It is a perfect diamond, one of the largest I've ever seen. I'll take it. And so it comes with a very large price. Enough with the hard sell. How much? It will cost you an awful lot of money. Do you have that much? No. How much you got? Well, let me think. The cash on me, my mutual fund, carry the two... very little. As I thought. But perhaps we can make a deal. My partner and I are very fond of cards, poker in particular. How about a little wager? If you can defeat us at poker, you win the diamond. Mehet a menet. Yes, fair. Hova Dániel Molnár? Köszönöm úszat Gergő előre is. Could you stop laughing like that? It's very unnerving. So, Mr. Threepwood, the question is to you. Care to join us in a game of cards? Persze. Sounds fun. Hosszá, kopi. You will have to pay to enter the game. Well, how much do I need? Not very much. I don't have any money. Then you can't play. What if by some unfortunate turn of luck, you happen to lose? We would have nothing to gain. Ja, ez nem lesz így jó. Sajnos még nem vagyunk idevalók. Úgyhogy a pénzünket ezt meg kell kapnunk. I don't want to push him around. A Stantől. I'd like to go back to Blood Island. Úgyhogy ezt csak azután fogjuk megcsinálni ezt a részt, miután már meg lesz ugye a gyűrű hüvely, meg a pénz, amit megkaptunk a biztosításból. De vagy Jamaica Captain, rég láttalak. Na akkor viszont hogy tudjuk bebizonyítani azt, Zímával mit tudunk még beszélni? Hogy mi a családtagja vagyunk? Madam Zima, Be gone. You will bring death to all who surround you. No good can come of this. Igen. Ezt az ajtót esetleg kifeszíteni. I can't jimmy the door lock with that. I can't jimmy the door. I can't jimmy the door lock with that. No time for that now. I've got a fiancé to rescue. It's one of the guest rooms. Minerva Stronheim Goodsoup, Baroness of Borscht. Peter and Victoria Sois Goodsoup, Marquis and Marquess of Consommé. Peter and Victoria Sois Goodsoup, Marquis and Marquess of Consommé. Peter and Victoria Sois Jó, ezt már elolvasztuk háromszor. Kell egy kulcs oda. I'd rather leave it open. There's a peculiar odor in this hallway. Mi van még nálunk? Recept, enciklopédia, hűtőmágnes, borotva szappan. Foamy. I can't paste that. Valamit kell az ajtóval csinálnunk amúgy. I can't jimmy the door lock with that. Szerintem. I guess I'm better at this pirating thing than I thought.
Nem tudom, hogy miért nem erre. Ezt csináltam rögtön az elején. Ahogy nézed a csatornád... Na. Bestern írja, hogy ahogy nézed a csatornád, elég nagy kocka vagy aza. Tehát én nézem a csatornát? Melyik csatornára gondolsz? A csatornafedére gondolsz az utcán? És azt fölnyitom és belenézek? Vagy mire gondolsz? Én mit nézek én? Vagy esetleg félregépelted? Ezt akarod mondani, hogy ahogy nézed a csatornámat, te megállapítottad, hogy én kocka vagyok. És ezzel mit akartál mondani? Ezzel az egyértelmű ténnyel, hogy egy gameplayekkel foglalkozó csatornán bemondod, hogy kocka vagyok. Az a fajta vagy, akinek mások megcsinálják a dolgait a gépén? Felinstalálják meg? Összeraknak neki egy gépet, mert nem ért hozzá? Nem tudsz beírni valamit a Google-ba, keresőbe? Másnak kell megtalálni helyetted? Vagy nem értem, hogy amikor ezt megállapítják az emberek, mit kéne mondanom erre? Igen, kocka vagyok. Van ezzel valami probléma? Szerintem itt mindenki az. Rossz helyen vagy. Rossz helyen vagy, hogyha ez nem tetszik neked. A YouTube-on beírsz egy gameplay csatornára, ahol éppen streamelek, és mondod nekem, hogy kocka vagyok. Hát ez így van. És most akkor mi van? Azok kerestek már meg téged más rapperek, hogy csatlakozhattak-e a Kill Akik Itt-be? Nem, hát a Kill Akik Itt-be nem, de a Scar City-be akartak már. Papazzál kenyeret, vagy a zsemlét, vagy a kiflit szereted jobban? Bocsi, már nem tudok értelmeset ide írni. Jók ezek, figyelj, kenyeret, zsemlét, vagy kiflit? Hát a Felici az a kiflit szereti. Az én kiflimet! Csak az én kiflimet! Azt mondja, hogy kenyeret, zsemlét, attól függ. Én zsemlére szavaznék, de egy nagy bagettet is megett. A kenyeret akkor szeretem, hogyha friss. A zsömlét meg akkor, hogyha egy hónapos. Szavaztok, az azt vágott, hogy Steve Antal visszatért, tegnap posztolta a Facebook oldalán. Igen, olvastam. Az a relax, imádjuk, amit csinálsz, szerintem a többség nevében beszéltem. Persze semmi probléma nincs. Vannak arcok, akik jönnek, és akkor mondják, hogy kocka vagyok. Hát persze, az vagyok. De ti is azok vagytok, akik itt vagytok. Na, bejutottunk a szobába. Ruhásszekrényt aztán nem tudjuk kinyitni. Olyan dohos. Musti, maszti. Igen, ezt le tudjuk nyitni, ezt az ágyat. Ez ilyen lenyitós ágy. Van rajta egy srác, aki hulla. És hogyha eljövök innen, akkor az ágy az fölcsapódik, ezért azt fogjuk csinálni, hogy oda szögeljük az ágyat. Egy szöggel nem fog ott maradni. Hol van több szög? Hol van több szög, bazd meg? Itt? Az a mennyi egy olyan gép, ami neked van? Hát amikor én vettem, akkor ilyen 350 volt. Körülbelül. Ma már jóval kevesebb lenne. Nem biztos mondjuk, mert például a monitort én 130 000-ért vettem. Kifutó termék volt, kedvezményesen, minimális kedvezményen vettem, kifutó termék volt egy helyen, és 130-ért vettem, ez egy 27 colos BenQ gaming monitor, 144 Hz-es, nagyon fasza, és most ez a monitor 200 000 forint. Ugyanez. 200 000 forint. Igen.
Igen, pontosan Ferenc Varga, én még láttam 140 000-ért 1070 GTX kártyát, akkor kellett volna megvennem, bazd meg a sajátomat gyorsan eladnom, ugye, mert kb. Fél éve van meg az 1060-am, vagy kicsit több mint fél éve, akkor kellett volna eladnom, még jó áron el tudtam volna adni, egy kicsit ráfizetnem, és vennem egy 1070-es, mert most 190 000 forint az 1070-es videókártya, bazd meg. Úgyhogy az így elröppent az a tervem, hogy én veszek egy olyat. Azon néztem az Instát, és szakállas vagy. Azon néztem az Instát, és levegőt vettél, amikor a videót csináltad. Bassza meg a kurva életbe. Hú, de menő. Na, hol vannak szögek, temetőbe talán? Igen, temetőbe lesznek szögek. Vagy nem? Valamiből ki kell szednem? Munkapad, újrahasznosított eszközök. Kifaragatlan sírkövek. Faragatlan sírkő vagy! Kis mamut, nagyon szépen köszönöm a donate-et. Csápap, a következő lemezet terveztek. Take It, Feated, Faszal Stream. Igen. Take It, a Kilaguns 2-n lesz. Take It, Mikey Mikenik, NKS, Ketios. Ezek az emberek lesznek a featek. A Bitangyó, Goodman TV. Na, nem, nincs itt szög. Pedig kell nekünk szög, több is. Miért nincs itt szög? Kutyatál. Nézzük meg ezeket. It's a scrap metal recycling. No. Munkapadba. Blackbeard's deckmaker workbench. I always wanted one, but nah. Kivésett sírkő, válogatott koporsók. It's locked tight. There's someone in there. I just got buried alive, and I feel I should remind you that as a government employee, I cannot be held liable for accidental live burials. But why was I buried in that particular crypt? The only other crypt is the Good Soup family crypt. It's only for the Good Soup family. They don't want just any commoner spending eternity with them. Tehát itt van a sírásó. A sírásó... Figyelj. It's locked tight. I can only make out page 243. A compass is a magnetized bit of metal floating in a solution. I can't use the skeleton arm with that. Meg kell ijeszteni a csókát. That doesn't need to be augured. Nem, itt nem fogunk tudni még semmit csinálni. Nézzük meg. Ez is egy megoldás. Na. Egy darab szögem van. A csávonál van még valami? Na mindegy, nem itt van. Stannél? Ott vannak a szögek. Halálkártyák a pókerhez kellnek majd, igen. Na, most már van annyi szögünk, hogy be tudjuk verni az ágyat, hogy ott maradjon, és azt a könyvet, az lesz a családi enciklopédiájuk ezeknek a Good Soupéknak. I'm not sure if that's strong enough to hold it. I might. Kell még egy. Az a relax imádjuk, amit csinálsz, szerintem a többség nevében beszéltem. Köszönöm szépen Zalánkadon. Wow, az a most látom Isten, hogy elkezdted nézni az Attack on Titan-t, eddig hogy tetszik? Nagyon tetszik, 19. résznél vagyok az első évadban.
Nagyon-nagyon jó. Olyan csavarok. Nem mondjátok el, semmit nem mondjatok. Nagyon jó. Nagyon-nagyon rá vagyok feszülve rendesen. Mondjuk a Castlevania-t... A Castlevania szerintem nagyon-nagyon jól meg volt csinálva Netflixen. Azt nézzétek meg, ajánlom nektek amúgy. Már fönn van szerintem az Anchoron is. És szerintem már felirat is van hozzá, az nagyon nagy, csodálatos volt. Úgyhogy azután egy kicsit fura volt az Attack on Titan-ba így belekezdeni, mert tényleg a Castlevania szerintem annyira jól meg van csinálva. Láttam már pár animét. És tapasztalatból mondom, hogy tényleg annyira jó, és akkor fura volt nekem ugye az Attack on Titan maga a rajzstílus, meg minden, de utána megszoktam egy jó 4-5 rész után, és ráállt az agyam egyszerűen. Látod? Látod, hogy tartom a kezem? Annyira ráállt, és hogy agyvérzést kaptam. Engem az baszott fel, hogy az AOT második évadja rövid. Na, vegyük el a könyvet. Wow. I'll bet his room charges are pretty hefty by now. Not enough leverage. You will all serve me. Muszki, nagyon szépen köszönöm, gondolom ennyiért nem rappel semennyit, amúgy jók a live-ok, szinte mindig nézlek Kecskemétre, jöttök valamikor? Muszki, nagyon szépen köszönöm a támogatást, tesókám. Nem tudom, hogy mikor. Tirpa lemezével biztos, hogy fogunk menni. Azt tervezzük, hogy Debrecen, Kecskemét, Pécs, esetleg Mosonmagyaróvár, jó lenne Orosházára menni, Miskolcra, Nyíregyháza, Székesfehérvár, Sopron, Békéscsaba, Veszprém, nagyjából el is mondtam a tervet. És a környező helyek persze, ahova sikerül eljutnunk. Zalaegerszeg, ahova sikerül eljutni, gyerekek. Minél több helyre. Mit vettünk föl? Nézzük meg a könyvet. Könyv. The Good Soups. A Life in Pictures by M.M. Goodsoup. Aha. Nah. It's full of all the dates and fun facts you'd ever want to know about the Goodsoup family. And it says I'll receive a new book every month, or cancel with no obligation, and keep my copy of Buccaneers and Bouillabaisse as a free gift. Na, figyelj, most beetetjük a csávót. My piratey instincts tell me I should keep this to myself. Look at me. Don't I look just like a good... Teged alap. I still don't think you have those noble good soup features. If you looked at all like a good soup, I might believe your story. Igen, de nem nézünk úgy ki, mint egy good soup. Csak úgy. Köszönöm, Gergő. Úgy is kell kinéznünk. Úgy is kell kinéznünk, mint egy good soup. Hogy a faszomban nézzünk úgy ki. Foamy? I don't need it. I shaved last week. I'm really not that hungry. A bonyolodik. Brossúra nem kell. Kalóz irodalom, ez mi? Visit Big Whoop. Do it right now. But there's no maps or pictures. Faszomba. I can't pick that up.
Hearthstone live mikor lesz? A napokba? Hearthstone-ozni fogok. Jó? Hogyha látni akarjátok, hogy bénázok benne. Hogy legyünk good soup-ok? Hogy nézzünk ki, mint ő? Úgy, mint ő. Hogy nézzünk úgy ki, mint ő? It's full of all the dates and fun facts you'd ever want to know about the Good Soup family. It's a Good Soup family portrait, but I've cut out the face. I can't use the chisel with that. All the hotel signs say I'm not supposed to touch the paintings. Hogy tudok magamon alakítani? He's busy repairing the ship now. Jó, itt nincs semmi. Tengerpart? Nem. Ugye itt csak át tudjuk vitetni magunkat. Nem. Temető. Kutyaszőrt nem tudok még fölvenni? Nem. Bye. He's just not very social, I guess. Július 24-én leszek 31 éves, akkorra pont jó lesz. Eljött a Halloween, közben behetek ordítva, hogy a 31, ez 13, meg fordítva. Boldog születésnapot kívánok előre neked, Dani. Üdvözöllek. 30 felett. Üdvözöllek 30 felette sokám. Oké, én nyomtam el lehet nyomni ezeket a beszélgetéseket. Adminisztrációs bizbasz. Jó, nem enged semmit. Fotó. Nézzük a fotót. No, that's my wife. Man, I wish people would stop with that. Vízhűtő, koponya, irattartó, naptár. Szerintem itt semmit nem fogunk találni, mivel át tudnánk magunkat alakítani. Kriptába nem tudunk bemenni, ugye az lenne a lényeg, hogy oda menjünk be. A faluba mi lehet? Óriási bálvány, gyors forraló. Ez nem érdekel minket. Maszk. Nem hinném, hogy ez a maszk ez kell nekünk. És ha fölveszem a szart, akkor sem? Nem. Hát itt most elakadtam, srácok. Hogy nézzünk úgy, mint a good soup-ok? Nem emlékszem már erre a részre. Ugye szélmalomnál semmi nincs, csak paprika növény, az meg szerintem már nem fog többet fölvenni. A hordóban ugye cukros víz van. Többen nem kell neki. Hát akkor... Csak itt a hotel környékén lesz valami. Good soup. Nem nézünk úgy ki.
Mint egy good soup. Griswold Good Soup presents High Explosive. No. No. It says, be a grog man. Iratszekrény. I'm sure it's just a bunch of legal stuff I couldn't hope to understand. I really don't want to know what's in there. I really don't want to know what's in there. Brossúrák. I've already got one. Any more would be stealing. Can I have some fresh nachos? You could, except that the nacho maker has been broken for years. I would have gotten rid of the darn thing long ago, but I can't budge it. Hát vajon The kit real RPMT? nacho cheese is tougher than pitch. It seeped through the broken glass and glued the machine to the bar. Thanks anyway. Az igen. Na, savanyúság. Kép. I figured out what's wrong with this poster. It's her eye. No matter where I walk, it always appears to be watching me. Pictures like that really creep me out. Bocsi, az a hogy vagy? Köszönöm szépen, jól vagyok. No. Mit tudok még beszélni a csókával? Nézzük csak meg. Hogy megy az üzlet? Now that the volcano is erupting again, the reservations are just pouring in. Soon every room in the hotel will be filled. Except, of course, for that one room. Would you let me into that room? No. That room must remain locked and undisturbed forever. Tell me that whole ring story again. My dead great-aunt's fiancé stole the diamond and sold it to smugglers on Skull Island. She wore the engagement band until the day she died, and she remains buried in the Good Soup family crypt, dead of a broken heart. Look at me. Don't I look just like a good soup? No, I still don't think you have those noble Good Soup features. If you looked at all like a good soup, I might believe your story. I'm off to explore the rustic charms of Blood Island. Ja, AOT. Gondoltam, hogy az Attack on Titanről van szó. Igen, nem, azt mondta, hogy a szem. I don't have any use for portraits. It's a bunch of old portraits of the Van Salad family, and I thought the Good Soups were a homely bunch. I can see the hallway. Itt ez egy képnek a helye, nem? It's nailed to the wall. It won't open. This won't give me enough leverage to pry those boards off.
Minerva Stronheim Good Soup, Baroness of Borscht. Azt mondta a fószer, hogy végig szokott mászni, vagy végigjárkál a folyosón, és mindig megnézi minden nap ugye a családjának a portréit, és azért tudja, hogy mi nem vagyunk a családtagok, és... Aha! Figyeld! És így átnézünk rajta. Ne. Ne spoilerezz, tesó. Ne. Bele se olvastam. Gondolom, hogy lesz benne csavar. Már az elejétől kezdve találgatok. That's what's important. Breeding and culture. Just like grandfather Lambert. Breeding, culture, and lots of really old money. It makes a man proud. Aha, tervezek. It's funny. I don't remember grandfather Lambert as looking so common. Oh, weird. It's like his eyes follow me. Pictures like that really creep me out. Na és most már... Erre mondod, hogy erre üssek rá? I can't use the mallet with that. Na, mindegy. Most már ugye meg tudom neki mondani, hogy én a család tagja vagyok. Look at me. Don't I look just like a good soup? Now that you mention it, you do bear a slight resemblance to my great-grandfather C. Lambert Good Soup. Clammy? Why, folks back home used to tell me all the time. You're the spitting image of old Chowder Good Soup. You know, I think you're right. I wonder why I didn't see it before. I could just talk about good soup history Most már all tudunk day. beszélni erről. That first fateful journey made to the Caribbean. Oh, you mean the one that... Kinézzük az enciklopédiájukból, csak simán. The good soup began in 1621? Exactly. He landed on Scab Island with just a spoon and a dream. In just 4 short years, he had formed the largest chain of all soup restaurants in the Western Hemisphere. By 1635, he had driven the entire Van Salad family out of the Caribbean and had a restaurant empire that spanned the globe. Actually, the Van Salads were not driven out until 1637, and the good soup chain of restaurants and resorts never did become popular in the South Pacific. Yes, we are. All right, whatever. Well, son, it looks like you were right. Welcome back to the glorious name of Good Soup. I'm, honored. And as a Good Soup, you're welcome to every benefit the name provides. Instant prestige around Blood Island. A 10% discount at any of the Good Soup resorts in the Caribbean. And, of course, medical, dental, and a 401k. And the best thing of all, if you should happen to drop dead, you will be buried in the extravagant Good Soup family crypt. It's as if all my dreams have come true. Mintha valóra vált volna minden álmom. Hát akkor kérjünk egy italt, és halljunk meg. I'd like a drink, please. Coming right up. Most már az ő kriptájukba fogunk fölébredni. Attack on Titan második évadában még nagyobb csavarok lesznek. Kapaszkodj meg, mert el fogod dobni az agyat. Nem mondjátok, srácok, de gondolom amúgy. Minimum item level, menj oda papa, 900 plusz 905. Topi. És legalább egy 700k damage. Mi vagy te?
Mi vagy te? Na, megjöttünk. Ezt figyeljetek, srácok. Hey, there's a hole in the ceiling of this crypt. I think I might be able to squeeze through. Wow, it's a tunnel that opens on a deep, dark forest. It looks familiar somehow. As if I've seen it in a dream. Or maybe it's... I don't know. Great jumping monkeys! A terrifying horde of stunningly rendered rabid jaguars. They're coming right at me! Pompásan kidolgozott. It's a good thing I couldn't get through that hole. I'd be done for. 891-es sámán, és mi vagy elementál, vagy pedig olyan, mint én, enhancement? Vagy resto? Vagy resto, faszom? Healing sámán vagy. Yikes. Na, itt van a szellemlány. Szellemmenyasszony. Oh, hello there. Hey, nice ring. Oh. Was it something I said? I hate this ring. It's been passed down from mother to daughter in the Good Soup family for generations. It was to be my wedding ring until that evil pirate stole the diamond and left me. Left me here to die of a broken heart. Where's the diamond for your ring? It's gone. He took it. Who took it? My love. My honey cakes. Láttam Dust 0 a Doomfistnek a dolgait. My LeChuck. LeChuck is your schnoobums? He pried the diamond from its satin during the rehearsal dinner. Oh, what a fool. Na, LeChuck volt a kedvese. Told me he was taking it out to get some fresh Nem, befűzte LeChuckot, és ellopott vele. Since you're not using it, can I ellopott vele, ellógott vele. This ring will remain on my finger until I have a wedding band to replace it. Where did LeChuck take the diamond? Cad! The fiend! He sold it to the smugglers of Skull Island. It's just so humiliating. I could just die. Sokan. How do I get out of this crypt? There's no way out of this crypt for either of us. I must haunt this lonely tomb until I've married a man I truly love. And you can't leave because the door's locked. Go into the light. If only it were that easy. I'm afraid I can never leave this crypt until I marry. Are you attached? Boy, howdy, yes. What a shame. You sure have pretty eyes. This is just a shade too creepy for me. I'm leaving. Aha, feszítő vas. Itt van a jó barátunk. This is going to die. Oh, I'm not going to do Murray. that again. I think I broke my skull. I'm all skull. It's your own fault. Stop scaring me like that. So I did scare you? Really? Well, startled is more like it. Oh. But startled in a terrified kind of way. You really are very, very scary. Don't talk down to me. I really don't have any choice. I saw you get out of that crypt. Does this mean that you're dead? No, I was only faking. Darn. I thought together we could walk among the living and spawn a new terror throughout the Caribbean. So what you're saying is that you only love me for my legs. Something like that. Aztán tovább ment a történet. Vegyük fel Murray-t.
I can't reach. I can't reach. Kontrászkarral elveszünk. I've got it. Hey, what happened to the light? Murray, do your stuff. Okay. Árnyjáték. Release me from this wretched tomb. I must be set free, or I will haunt you forever. I will hide your keys beneath the cushions of your upholstered furniture. And never more will you be able to find socks that match. All right, hang on. I'm coming. Great work, Murray. I was terrifying, wasn't I? My demonic powers have made me omnipotent. The Murray ez a legnagyobb forma. Uh-oh. Looks like the lantern ran out of oil. There, it's open. Now shuffle off and give me peace. Na most már ki tudunk menni a kriptából, az a lényeg. A Murray amúgy. I don't want to get caught up in a conversation with Murray right now. Miért a legnagyobb arc? Hányszor fogod ezt még elmondani, András? Na most föl fogom... Well, Murray, are you ready to continue our heady adventuring? Murray? Where'd he go? Eltűnt. Eltűnt a zsákunkból, Murray. Hi, guys. I've risen from the deepest recesses of the underworld. Your curiosity is overwhelming. I'm off to explore the rustic charms of Blood Island. És most már le tudjuk feszíteni a srácot, meg a deszkákat. De vagy kösz az üzét, tesó. Tessék a vőlegényed. Szellemmel asszony. Ott repül. Oh, I'm sorry. I didn't hear you come in. I was just with... Charles? Charles de Goulash, is it really you? De Goulash. Minnie! It's been so long. Oh, Charles, it has. It has. You look so It has. different. Really? Why, you look exactly the same. Oh, Charles, how you flatter me. Oh, but you must go now. Now kiss. But why? Now that I've found you again after all these years. What would our families say if they knew we were alone together on such a romantic night? Minnie, this may sound rash, but Úgy tűnik. I love you, Minnie Good Soup. Oh, Charles, you mustn't. Oh, I can't help it. I've always loved you. Do you hear? I've always loved you, Minnie, and I always will. Come away with me now. Elope? Oh, but Charles, it just isn't done. Think of the scandal it would cause. To heck with the scandal, Minnie. Oh. Marry me. Oh, yes, Charles. Yes. 1,000 times yes. Then kiss me, my love. Jött. Ott a gyűrű. Tudsz, hüvely. Eljegyzési gyűrű, ami ugye egy gyémánt nélküli. No.
Have you found her, you cadaverous canine? Yeah, nope. Nope, she's not on Plunder Island, Captain LeChuck. Then scour the seas, you ossified rats! Hunt them down, then bring them to me. Find me Guybrush Threepwood. It's with him that you'll find Elaine. Burn down every island in the Caribbean if you have to. But bring me my bride! And more slaw! Curse those villains! They never give you enough slaw with these value meals. Na, megérkeztünk, és most szeretnénk a pénzünket megkapni, hogy bedobhassuk a póker partiba. I'm cashing in this insurance policy. But this is a life insurance policy. You collect when the policyholder dies. I'm dead. I really am. Do you have any proof that you're dead? As a matter of fact, smart guy. No. Then it appears that you're... Na. De bazd meg, meghaltunk. Hogy van ez? Nem kaptunk. Ja, de, már emlékszem, itt lesz ebbe a szobába. Halotti bizonyítvány. Ez most így beugrott, úgyhogy ott a halotti bizonyítvány. Meg tudjuk mutatni a Stánnak. Hónapos zsemlét mivel fogyasztod? Hát azt már bármivel. Azt már bármivel, tesó. Na jöhet a pénz. I'm cashing in this insurance policy. But this is a life insurance policy. You collect when the policyholder dies. I'm dead. I really am. Do you have any proof that you're dead? Múltkori stream, Monkey stream végén mutogattam, hogy nézd meg. Proof right here. A death certificate. Well, this must be some kind of mistake. It's right there in high-res black and white. I died. Give me a lot of money. It looks like I'm left with no choice but to acquiesce. No, just give me my money. That's what I mean. Oh, thanks. Már kaptunk sok pénzt, most már tudunk pókerezni ezzel a pénzzel. I'd like a ride out to Skull Island, please. All right, let's go. Yes? Let's try that lowering me down the cliff thing again. All right. I think I'm getting better at this. Please be careful this time. No problem. Ugyanúgy lehet minket. Here we go. I got it. I got it. I don't got it. Na megjöttünk, mehet a póker, gyerekek. No pirate would just give money away. Okay, I'll play you for the diamond. You will have to pay to enter the game. Well, how much do I need? Not very much. Sure, I can handle that. This is a lot of money. I better only give them part of it. Have you ever played poker before, Mr. Threepwood? No, would you believe this is my very first time? Then I'll give you a brief explanation. The game is the simplest variety of 5-card start. I deal 5 cards to each of us. We show our cards to each other, and the player with the best hand wins. Well, how do I know what makes the best hand?
If you have any questions, just ask us. You do trust us, don't you? Of course I trust you. Very well. Let us begin. No whammies, no whammies. Take a moment to look at your cards. Kicseréljük szépen az 5 tarotkártyára. 5 of a kind. Right there. Not even you guys can beat 5 of a kind. You're correct, Mr. Threepwood. We cannot beat 5 of a kind. The question remains, however, whether or not you can beat a pair. A pair? A pair of murderous smugglers. Huh? Us, Mr. Threepwood. I'm talking about us. We're gonna kill you. Oh, I get it. Whether or not you can beat a pair. That's pretty clever. Now, gentlemen. Let's not be too hasty. There's a delivery man out here with a package. You idiot! You blew out the lights! I got the diamond. Not for long, you little... Don't! Hit him, not me, you cretin! Who are you calling a... There he goes! Get him! Got what I needed from the smugglers. Good. Let us leave this place of Ugye a tarotkártyát 5-öt kihúzott nekünk a Madame Zima. Halál. 5 halálkártyát. Csaba Básti, inkább azért mennék régebbi rélegbe, hogy összeszedjek ott cuccokat. Alacsonyabb szintű karakterrel, nem hiszem, max a legmagasabbal. Well, you'll be sorely missed. I know, but my destiny lies out there, somewhere, beyond the rolling waves. Farewell, good friend Welshman. Oh wait, where'd you say Scab Island was again? East by Northeast. You can't miss it. Thanks a bunch. Ezeket még kell lefolytani, egy Scab Island, meg neveket, good soup. Whoops, I forgot to tell him that a magnetized pin will only have compass-like properties for a short time. Megint el lesz veszve. Na már megvan a gyűrűnk, gyerekek. De csak meg egyre idegesebb. Another group of recruits for my army of the undead. Now, how goes the search for my bride-to-be? Where's Dingy Dog? I found him! I found him! Oh golly, oh gosh! Yeah, that's right! Where? They're on Blood Island, sir. Hit them. It's a massive diamond engagement ring. Rakjuk rá a gyűrűt az ujjára. Ugye az ütés előtt fagyott le a gágyi. Guybrush? Where are we? You're okay. We're on Blood Island. LeChuck's ring had a terrible curse on it, but I put everything right. You're safe and everything's gonna be fine. Just fine. Chat. Na, srácok. Itt fogom befejezni. Mentek egyet. És köszönöm szépen, hogy itt voltatok, srácok, legközelebb fogom folytatni a végigjátszását Monkey Islandnek, és az egyben az utolsó része lesz a végigjátszásnak. Úgyhogy köszönöm a türelmet, figyelmet, hogy itt voltatok, a donéteket, meg hogy ilyen fainak vagytok. Vasvira nektek,
és peace, ne felejtjétek, holnap jelentkezem, 7 órától 8-ig lesz ugye a beszélgetős live, ne késsetek, mert láttam, hogy többen panaszkodtak, hogy lekésték, úgyhogy 7 órakor találkozunk holnap, és hogyha 8 után még lesz időm, akkor jövök valamit streamelni is, még valami játékot, hogy köszönöm szépen. Stripper, ebből lesz valami, értelemszerűen nem gondoltam kommentben, valamit kell írni üzenetbe. Gergő, köszönöm szépen a rengeteg Luc üzenetet, Botinak is, a többieknek is. Pasira nektek, srácok, és peace.